Móricz, itt a motorja. Ez a motor az enyém volt, csak most már az övé. Most csak a Móriczot videózzuk, mert eddig rólam volt szó, meg rólad. Erről az gyerek, meg rólam. Szóval a Móriczot videózzuk, ahogy elrontja ezt a gyönyörűséges zöld, nem tudjuk mit. Ez egy összerakott motor. Na, tűzzé innét. Tűzzé innét, motorozzá! Menj le az árokba. Nem tudom, figyelték-e a kedves nézők, hogy az a gép csoda 5-szere indul. Küszködik szegényke némi motorkopásokkal, ami azt jelenti, hogy az öcsém is egy motorkopás, mert nyűvi nagyon, és nem érti meg, hogy kettesben most fog kopálni. Útban voltál, nem tudtam felvenni, hogy megy ki a falra. Olyat kéne, hogy így le, oda kimegy a falra, és Kb. Úgy volt. Az előző kuplungozásom délelőtti, az kemény volt, nem? Az a baj ezzel a motorral, hogy csak 3 sebességes, itt sokkal jobb. Jó. Enyém az 2. Ott a füvön kapartas! Nézd, állj fel rajta, hallottad? Megint így. Tél, a hátsó lánckerék, nem ez a hátsó lánckerék van elkopva. Múltkor néztem, az első lánckerék tök jó volt. Móricz, tudom mi ez a kattogás? A hátsó lánckerék van elkopva. Milyen értelmes fejet vág, mintha értenék. Közben meg azt se tudja, mi az a lánckerék, meg a hátsó. Úgy csak a gázt ismeri, féket se. Ez a rohadt fa, ki fogjuk vágni, nem látszott tőle. Nem A jelenet. Mad Max! Engedd el! Azért keménynek mondható. Hát jó. Annyira nem harapos, de használható. 2-esben voltál? Tudod mit, lőd le és mosolyogj egyet.